Hát mély tisztelettel üdvözlök mindenkit, itt vagyunk a Stephanplatzon, és hát itt az ezüstnyíl. Ugye ennek a metrónak az érdekessége, hogy meg kell tolni azt a kis kallantyút, és akkor nyílik ki. Befele viszont, mint láthatjátok, nyilvánvalóan a vezér csukja az ajtót. Hát ők ugye a legrégebbi metrók, amiknek a kiváltására folyamatosan szerezve, illetve hát most már beszerzett a Siemens-től új metrószerelvényeket, ezt fogjuk ma megnézni. Egyébként nem tudom, hogy az jön-e most, majd megint vadászgathatunk, mint az őrület. 34 darabot rendelt a Wiener Linien, de 11 opciósan lehívható, illetve a Siemens vállalta, hogy 24 évig karban tartja. Nem igen könnyű itt filmezni, hiszen csurig volt a metró eddig, de most már érkezünk Ottakring irányába. Amit így érdekességképpen akartam nektek mutatni, hogy 928 fő befogadására képes ez a 111 méter hosszú metró, ami 80 km/h-ra alkalmas, és ez a rész, ugye itt van a vezető fülke, ez a rész teljesen kivehető, és így még további 24 főnek lenne helye, természetesen mindkét oldalon, mert hogy ezek a metrók alkalmasak az automatizált közlekedésre. Itt a vonal nem alkalmas, az U3-as, de az U5-ös majd, ha egyszer kész lesz, akkor alkalmas lesz, és ezek ott automatizált üzemben fognak majd közlekedni, tehát vezető nélkül, úgy, mint nálunk a 4-es metró. Egyébként így belteret tekintve semmi extra, itt ilyen lehajtható ülések vannak, ugye a mozgásokban korlátozottakra gondolván, de alapesetben csak egy pár nyalánkság van, ami így különleges. Például jók ezek az utastájékoztató panelek, amik mutatják, hogy milyen átszállási lehetőségek vannak, hány perc múlva érkezik, illetve megy az átszállási lehetőség, valamint, ugye az előbb is már szerintem mutattam, folyamatosan a térképen halványodik el az a szakasz, metrószakasz, ami már megvolt. Ami szerintem egy tök jó gimmick, de most egyelőre nem dobja fel, pedig látjátok, most itt az átszállásokat mutatja. Ja igen, bocsánat, azon az átszállásokat mutatja, és ezen halványodik el folyamatosan, láthatjátok? Az ülés elrendezés pedig elég érdekes, tehát mind menetirány szerint is lehet ülni, mind pedig ez az oldalas ülés is megfigyelhető, illetve láthatjátok, hogy piros, illetve kék ülésekkel egy picit színesíti, és a Wiener Linien magáénak érezteti, hát a magáé is, és sárgák a korlátok, és természetesen nem kerültek bele ilyen teljesen felesleges nyomógombok, mint a mi pandáinkba. Mert hát egy metrónál szerintem sok értelme nincsen. No, ott pedig egy jó kis ezüstnyíl. Egyébként ugye ezt a hivatalos honlapról vettem, hogy ezeknek a kiváltására is érkeznek ezek. Ettől függetlenül, hogyha az U5-ös beindul, akkor nem gondolom, hogy teljesen kiváltja majd az ezüstnyilakat, hiszen ezek kellenek mindenképpen az U5-re. Valószínűleg az opciót le fogják hívni, a plusz 11-et. Elméletileg ez a 24 darab, 24, bocsánat, most egy picit elvesztem a fonalat, ezt most megnézem, de már mondtam, tudom, a lényeg, hogy 2030-ig jön meg az első adag. Ja igen, még egy fontos dolog, ami ugye nagy kritizációt kapott nálunk a pandáknál, hogy van légkondi, tehát itt nagyon kellemes az idő, és a kapaszkodók, ha megnézitek, akkor különböző színekben pompáznak, és itt jövünk fel a felszínre már. Valamint ugye itt piros, illetve zölddel világít egy csíkban az ajtó, ugye a leszállás kapcsán, tehát hogyha zöld, akkor nyílik, ha piros, akkor pedig ugye bezárta a vezető. Itt pedig megérkezünk elméletileg a végállomásra, igen. Eldomáltam az időt. Tehát itt csak a vége fele lehetett videózni, hát tömve volt teljesen a metró. Azt hiszem, hogy ezen végállomáson nem is voltam. Csak a másik végállomásán voltam, Simmeringbe. Ugye itt láthatjátok ezt a két csíkot, szerintem ez is nagyon vagányul néz ki. Ugye beépítették, amit imádnak beépíteni a metrókba, ezt az ajtónyitó gombot, amit igazából ugye sem nálunk nem értek, semmit nem értem, hiszen nincs használatban, nincsen funkciója,
ugye ugyanúgy nincsen funkciója, hogy nálunk nincsen a 2-es metrónak, meg a 3-as metrónál sincsen funkciója. Nálunk ugye a Pandában még egy teljesen felesleges történet, ugye a korlátokon lévő nyomógomb, amik szintén nem üzemelnek. Én úgy tudom, hogy be sincs kábelezve, de ha be van, akkor be van, teljesen mindegy, haszontalan és felesleges egy metróba, én azt gondolom. Ennél még az haszontalanabb, amikor ilyen kis távolságokra alkalmas, tehát villamos, metró, busz, városi busz, ezek ugye, na, láthatjátok, hogy már piros. Szóval ezek a, hogy ezekre a járművekre, ahol az átlag utas nagyjából 12-13 percet tölt, és ez egy átlagszám, ott teljesen felesleges konnektort, meg USB-t, meg hasonlókat beépíteni. De hál' Istennek itt nem történt ez meg. Már azért mondom, hogy hál' Istennek, mert inkább úgy mondom, hogy teljesen felesleges lett volna. Egyébként küllemét tekintve olyan nagyon-nagyon nem tér el itt az elődjeitől. Nézzétek, ez egy metró, tehát igazából olyan hatalmas nagy történet nincs e körül, vagy e mögött. Annyi, hogy Bécsben ez az első, hogy automatizált üzemre lesz vonal, ugye az U5-ös személyébe, tehát ez azért még odébb van, ellenben a Siemens gépei folyamatosan érkeznek, és egyre több áll forgalomba itt az U3-ason, úgyhogy ha szeretnétek filmezni, vagy kipróbálni, akkor ide gyertek, azért egy párat megpróbálok még elcsípni. Egy kis időt adok még neki, mert most én bécsi lakosoktól azt hallottam, hogy azért egynél több mozgolódik, úgyhogy nem hatalmas nagy szerencsénk volt, csak kifogtunk egyet. Ugye itt Ottakring végállomás, közben rájöttem, hogy itt voltam és nem Siemeringbe, vagy lehet, hogy mind a kettőn voltam. Ugye ott a vasút közben, ahol jellemzően talentek, de elvétve 40-20-asok is közlekednek. Hát nem tudom, hogy ma lesz-e hozzá szerencsénk, mert hogy azzal fogok menni, az biztos, nem metrózom én ma már többet, mert egyszerűen élhetetlen a metró, már olyan szempontból, hogy csurig van. Tehát nem úgy sem tudok videózni, olyan szempontból élhetetlen. Azért, ha megnézzük az ezüstnyílnak a belsejét, akkor ugye láthatjátok, hogy szövetülések vannak benne, amit megtudtunk Vitézi Dávidtól, amikor nálam járt interjún, hogy picivel sem nehezebb tisztítani, mint a műanyagokat. Amikor ugye mondtam, hogy a Hannoverit én azért szeretem, mert legalább látom, hogy mibe ülök bele. Ugye az X-Wagennél láthattátok, hogy ez a tendencia ilyen Hannover is, és szintén ez a műanyag relatíve kényelmetlen ülés, de szerintem még mindig könnyebben tisztítható, mint ezek a húzatok, de ez csak az én meglátásom, és lehet, hogy, sőt biztos, hogy a Dávidnak van igaza ebben, mert ő jobban benne van ezekben a dolgokban.